Hova viszel, Juli? Egészen ide a Sziklának a tövéhez, Franciabánya kőfejdőn vagyunk. Én itt kezdtem el mászni. Ezek voltak az első lépéseim a Sziklán, és nagyon-nagyon megszerettem, nagyon beleszerettem, és elragadott ez a lendület, és másztam, nem tudom, baromi sokat, oda-vissza, és ez volt egy ilyen kardinális pont a barlang, mert azt mondták, hogy ezt nehéz átmászni. És akkor szürkületkor megcsináltam, baromi boldog voltam, gondoltam, akkor visszafele is mászom, és akkor éreztem, hogy már nincs erőm visszamászni, leugrottam, viszont ferde a talaj, és rosszul estem, és akkor eltörtem a csuklómat. Jézus. És sokáig ez nem derült ki, én csak azt éreztem, hogy fáj. És amikor majdnem egy év múlva kiderült, hogy elég komoly törésem van, akkor ott fogtak év múlva? Igen. És addig nem tűnt fel? Vagy... Másztam, hát baromira fájt, másztam addig Tehát is. törött csuklóval másztál igen, egy évig? Igen. De hát éreztem, hogy nem komfortos, tehát jobb lenne, ha nem fájna. És valószínűleg ez a jó tűrőképesség, ami kell a hegymászáshoz. És a kórházi ágyon gondolkoztam el azon, hogy tulajdonképpen milyen jó, hogy jött ez a baleset, mert hogy nekem nem ez volt a célom, hogy sziklát másszak, hanem hogy kijussak a Himalájába. Milyen volt a Himalája csúcsán? Mit éreztél? Annyira nagy élmény volt, annyira extatikus, hogy több nap kellett ahhoz, hogy feldolgozzam. De ott, mikor az ember feljut a csúcsra, akkor gondolkozik ezen, vagy amikor elindul lefele már az alaptáborba, ott tulajdonképpen ott esik le neki, hogy úristen, honnan jöttem le? A lefele menetbe ugyanúgy figyelni kell, mint fölfele, és bármennyire túl vagyunk a csúcson, nem szabad az embernek leengednie, kiengednie. Tehát ez olyan, mintha kapnál egy ilyen nagyon jó hírt, de azt mondod, hogy még azzal nem foglalkozol, majd csak később, amikor már túl vagy a nehezén az egésznek. Ugye megcsináltad, és tulajdonképpen az álmod beteljesült. És akkor azt mondtad, hogy jó, akkor elég, keresek mást. A zene már közben is volt, vagy az később jött az életedben, hogy zenész zenekarban? Egyszerre kezdődött minden, csak a hangsúly volt időben máshova téve. És nem úgy történt, hogy akkor a mászás után mást kerestem, hanem egy nyugodtabb attitűddel mentem a hegyek felé, mert korábban az volt, hogy annyira olyan erők tomboltak bennem, hogy semmi sem állíthatott meg. És amikor ez sikerült, akkor végre jött egy megnyugvás, ami nagyon jól esett, mert addig egyszerűen azt éreztem, hogy nem tudok nyugton maradni. Én soha nem másztam még, Júlia. Tehát, na, hogy akkor szia, fal, Anita vagyok. Semmilyen affinitásom nincs hozzá. Szerintem kezdjük itt, jobb kéz, bal kéz. Igen. Azok lesznek a lépéseid, bármelyikre rálépsz. Ezt a kis kagylóra nyomjak rá? Okay. Igen. Te is jössz velem? Hát jövök melletted, és akkor igen? segítek. Nőként téged hogyan fogadtak? Vagy egyáltalán a női hegymászóknak milyen a megítélése? Rögtön befogadtak, igazából volt persze olyan férfi a hegymászó körökben, aki nagyon szkeptikus volt az én céljaimat illetően. Persze a fő célomat, azt, hogy én 8000 szeretnék mászni, azt nem mondtam, hanem csak úgy kisebb adagokban közöltem, hogy hát először ugye, mert hát lépcsőzetesen haladtam ebbe, először csak a Mont Blanc, és akkor majd úgy tovább, és már azt sem nézte ki belőlem, úgyhogy gondoltam, hogy na jó, akkor nem kommunikálom a többi célomat. De egyébként, ahogy látták így az eredményeimet, azt gondolom, hogy tisztelték, és teljesen egyenrangú partnerként kezeltek. Nem tudok elmenni emellett a kis... Mi is ez? Pontosan? Na mi az? Hát gondolom, hogy milyen jeges területen megy, ezt rakod a bakancsodra, nem? Igen. Nem tudom, van ennek biztos valami neve? Hágóvas a neve, Hágóvas. És egész pontosan tényleg a bakancsra rögzítjük, de alá tesszük. Csípendél fiú neve is. Hágóvas. Igen. Magát a pszichológiát miért választottad, vagy hogy gyerekekkel foglalkozz? Miért volt ez fontos? Engem egyszerűen örömmel tölt el, hogyha segíteni tudok valakinek. Az meg pláne, hogyha azt a megszerzett tudást, amit én nagy nehezen megszereztem, azt neki ne kelljen nehezen megszerezni, hanem segíteni tudjak abban, hogy könnyebb módon elérje, és az élete gördülékenyebben haladjon. Mi volt a hívószó? Volt ilyen? Vagy egy ember, egy találkozás? Vagy Pontosan egy találkozás volt, egy igazi hegymászóval találkoztam, aki 3 varázsszót mondott ki, ami megváltoztatta az életemet. Azt mondta, ő hegymászó, járt a Himalájában és mászott 8000 csúcsot.
És abban a pillanatban tudtam, hogy nekem ez az utam, megtaláltam a hivatásomat. De hogy mit érzel? Tehát az ember mit érez ilyenkor, amikor azt mondja, hogy na most megtaláltam, most találkoztam az életcélommal. Mit kell érezni? Ez olyan, amikor megtalálod az igazit, és bejut az az érzés, hogy őt kerestem egész életemben. Julival való találkozásom megerősített abban, hogyha szembe jön veled az élet, az ő esetében a zene, a pszichológia és a nagy álom, a hegymászás, akkor igenis bátornak kell lenni, és kalandvágyónak, mert csak úgy lehet színes az életed, mint az övé.